Szent János könyvéből. Abban az időben Jézus így szólt tanítványaihoz: ha szerettek engem, tartsátok meg parancsaimat. Én pedig kérni fogom az Atyát, s ő más vigasztalót ad majd nektek, az igazság lelkét, aki örökre veletek marad. A világ nem kaphatja meg, mert nem látja és nem ismeri, de ti ismeritek őt, mert veletek marad és bennetek lakik. Nem hagylak árván titeket, visszajövök hozzátok. Rövid idő is már nem lát engem a világ, ti azonban láttok, mert én élek, és ti is élni fogtok. Azon a napon megtudjátok majd, hogy én Atyámban vagyok, ti én bennem, én pedig ti bennetek. Aki ismeri és teljesíti parancsaimat, az szeret engem. Aki pedig szeret engem, azt Atyám is szereti, én is szeretni fogom, és megmutatom neki magamat. Ezek az evangélium igény. Krisztusban szeretett testvéreim, ha szerettek engem, mondja az Úr, tartsátok meg parancsaimat, többes számba mondja, parancsai. És ugyanakkor kiderül, az utolsó vacsorán mondott beszédében, hogy nincsenek parancsai többes számba, hanem egyetlen parancsa van, hogy szeressétek egymást. Hát ezzel most szembe kell néznünk. Persze, oda kell figyelnünk a szöveg összefüggésre. Ez, hogy szeressük egymást, ez a legbizonytalanabb, egymásnak ellentmondó, legzavarosabb világot is jelentheti, mert mindenkinek megvan a szeretetről a fogalma, tapasztalata, elképzelése. Veszélyes kifejezés. Talán az egyik legveszélyesebb, mert úgy látszik, hogy a kereszténység lényegét jelöli meg. Mert az Úr nem azt mondta, hogy szeressétek egymást. Ezt tessék elfelejteni. Hanem úgy szeressétek egymást, ahogy én titeket. Hogy van igazi szeretet, és van hamis szeretet. És az embert, a bűnbe esett embert, amely összezavarodik, megtanítja szeretni. Nem tudunk szeretni. Nem igaz. Megjelent egy úgynevezett szeretetkönyv. Az a sok zagyvaság, ami benne van. És nagyon sok szép mondat is. Hihetetlen. Tessék elfelejteni, hogy a kereszténység a szeretet vallása, nem igaz. Krisztus által tanított, és a kereszten és a föltámadással megjelölt szeretet vallása. Ez egészen más. Szent Pál apostol sem azt mondja, hogy a szeretet sürget minket, hanem Krisztus szeretete sürget minket. Mert a szeretet Istentől való, mondja Szent János, és a szeretet az Istentől jött a világba, sőt, ő maga a szeretet, mert Szent Háromság. Testvérek, elérkeztünk oda, hogy világosan beszéljünk. Az az Isten, amelyik nem Atya, Fiú, Szentlélek, az nincs. Tehát nem mindegy, hogy melyiket Istent imádjuk. Legfeljebb szép, hogy keresi. Csak az az Isten létezik, aki három személy. Hogy lehetne Isten a szeretet, ha egyedül lenne? Ez a kinyilatkoztatás, hogy a szeretet az Istentől van. Ezt jelenti, hogy az Isten az embert az ő képére teremtette. Nem egy állatfajta csupán, mert az állatok nem tudnak szeretni, az más. Az állat képtelen megtanulni Krisztustól szeretni. Ez egy más világ. Ha a szeretetet elszakítjuk Istentől, aki magát kinyilatkoztatta Jézus Krisztusban, az ő örök megtestesült fiában, és kiárasztotta a harmadik szemét a szívünkbe, akkor a szeretetet kiüresítettük, és azonosíthatjuk azzal a jó érzéssel, vagy éppen a nemi gyönyörrel. Ma itt tartunk.
Az Úr Jézus a szeretet transzcendenciáját nyilatkoztatja ki magyarul. Az, hogy Istentől való. Mint ahogy az igazság is, az Istentől való. Én vagyok az igazság. A szabadság is az Istentől való, mert ebben a világban semmi sem szabad. Mi atomokból állunk, a sejtek atomokból állnak, és az atomok nem szabadok, és a sejtek se szabadok. De én szabad vagyok. Tehát ez a szabadság nem ebből az anyagi világból van. Vigyázzunk, ma egy olyan világba élünk, amely tudatosan, tessék, tudatosan, 1980-tól, de főleg 89-től kezdve, egy globális etikát akar kiépíteni, amely Istennel végleg szakít. És ezért szakít mindenféle hierarchiával, tehát szent rangsorral. Pontosan egy új rangsort akar megtanítani. Ezt olvastam egy nagyszerű elemzésbe. Ez az új etika az élvezetet a szeretet fölé helyezi. Az élvezetet a szeretet fölé helyezi. Ez és testvérek, ez könnyű mindenféle filmekkel az emberek agyába beleültetni. Hogy ami nekem jól lesik, és az lesz az Isten, hogy nekem jól lesik, az mindegy, hogy a másikkal mi lesz. Az élvezetet a szeretet fölé helyezi. Aztán az egészséget és a jólétet az élet szentsége fölé helyezi. Vagyis, hogy egészségesebb legyen a család, meg jólétünk legyen, a harmadik gyereket kivégezzük magzatkorába. Vagy, mivel nyomorék lesz, látták ugye a anyavizsgálatakor, akkor még dönthet, hogy elírhatja. Mert az egészség és a jólét az élet szentsége fölött van. A nők jogait az anyaság fölé helyezi. A nőnek abszolút joga van eldönteni, hogy megtartja a magzatát, vagy nem. Érdekes, a magzatnak nincs joga létezni? A jogot és az etikát az erkölcs fölé helyezi. Ezért hallottuk, hogy jogszerű, hogy milliárdos végkielégítés kap egy éves munkáért, bár nem erkölcsös. Vagyis lehet valami jogszerű és erkölcstelen. Testvérek, ebben a világban élünk. A jogot az erkölcs fölé helyezi. A választás jogát az emberi szívbe jött örök törvény fölé helyezi. Tehát én bármit választhatok, nem számít az, hogy mit mond a lelkiismeretem, azt el kell hallgattatni. A demokráciát és humanizmust az isteni kinyilatkoztatás fölé helyezi, tehát hogyha megszavazzuk demokratikusan, hogy nincs Isten, akkor nincs. Ez a demokrácia. Meg a humanizmus. Az azt jelenti, hogy az ember került a központba, elég nagy baj. Elég nagy baj. Ha nem az Isten van a központba, akkor az ember a halál felé zuhan. Vagyis az e világit az isteni világ felé helyezi. Az embert az Isten felé. És vigyázzunk, még valami hozzájárul, hogy ez kötelező. Ez egy puha diktatúra. A keresztények agyába is benyomják. Ezért, aki vasárnap nem részesül igehirdetésbe, nem olvassa az írásokat, nem tart bűnbánatot, az megfertőződik. A lelkiismeretek fölött áll ez az újfajta rendszer, és ez a relativizmus, ez a diktatúra formájában mutatkozik. Például van egy ilyen szó, hogy tolerancia, ne használjuk. Ne használjuk, mert eredetileg helyes, hogy tűrjem el a másikat, hogy olyan, amilyen. Itt nem erről van szó. A tolerancia azt jelenti, hogy bármi erkölcstelenséget is csinál, bármit választ, én hallgassak, mert őt megsértem. Nincs egy egyetemes erkölcs. Tehát csak a 10 parancsolatot valló ortodox zsidó és a keresztény az, akit nem fognak tolerálni. Egy véres üldözés kezdete ez. Isten adja, hogy ne következzék be. Nagyon vigyázzunk.
ha ezt valaki kétségbe vonja, ezt az új világetikát, ha elhatárolja magát tőle, vagy elítéli, mint téves elméleteket, akkor ő nem toleráns. Az Úrnak egyetlen parancsa van, szeressétek egymást, ahogy én szerettelek titeket. És ő mutatja meg, hogy mi a szeretet. És Isten nyilatkoztatta ki, hogy mi az igazság. Például akkor, amikor Isten az embert férfinak és nőnek teremtette. Internetről valaki lehúzta ezt nekem. Ez a címe, csak kis idő kérdése, és az emberek tódulni fognak a katolikus egyházba. Hát ezt nem egészen hiszem, de az biztos, hogy ha mi megtérünk a hitünkhöz, ha ezzel a világgal nem lesznek mérgezve a papok, lelkészek, meg a hívek, akkor igenis nagyon sokan ránk fognak találni egy 50 év múlva. Vigyázzatok! Most nem az a cél, hogy tömbbe legyen a templom olyanoknak, akiknek a fejük tele van hülyeséggel, horoszkópot készítsenek, világenergiába hisznek, sámánkodnak, hanem aki az egy Istent hiszi, aki a semmiből teremtette a mindenséget. A második isteni személy emberré lett a szűzméhében. Értünk, meghalt és föltámadt. És a harmadik személyt kiárasztott a lelkünkbe. És várjuk a holtak föltámadását, az eljövendő örök életet. Most ilyenek kellenek a templomba. Vagy aki kíváncsi, keresi ezt. Az a szokásos vallásosság, hogy azt se tudja, mibe hisz, annak vége. Vége. Elérkezett a minőségnek az ideje. Ez nem azt jelenti, hogy mi szentek vagyunk, mi gyarló bűnösök vagyunk. De tudjuk azt, hogy mit jelent kereszténynek lenni. Egy kanadai pár titokban tartja 4 hónapos gyermeke nemét, hogy fiú vagy lány, hogy maga dönthesse majd el, hogy fiú akar lenni vagy lány. Azzal, hogy nem áruljuk el a kicsi nemét, azt üzenjük a világnak, mondják, engedjék meg már, hogy ő maga mondja meg, hogy mi akar lenni. Indokolták döntésüket a szülő. A nem nélküli gyermek szüleit bemutatja, és azt mondja, hogy van már 2 gyermekük, és ott elég jól működik ez a szisztéma. Mindkét fiúcska hosszú hajú, 1,5 éves koruk óta maguk választotta ruhákba járnak, az egyik legszívesebben rózsaszínbe festett körömmel, a másik bordóban, mindig lánynak nézik őket, mondja az apa hozzátéve, a fiúk majd eldöntik, hogy mit választanak. Testvérek, itt tartunk. Ez a legmélyebb lázadás Isten ellen. Ennél még ilyen nem volt a történelemben. Az más, hogy bűnt követünk el, hogy gyöngék vagyunk, és megbánjuk. De az, hogy azt mondom majd, én megteremtem magamat. De vigyázzatok, már azok a keresztények is erre tettek egy lépést, akik úgy mosolyognak, hogy a fiúk meg a lány úgy összefeküdtek, hát kipróbálják. Megalkuvás nélkül csak a tiszta szüzesség vezet a normális házasságba. A többi az bűn és keveredés. És megalkudtak a katolikusok egy része. Szégyen szemre. Nem tudnak tenni ellenük. Legalább mondják meg, hogy fiam, ez bűn. Mit szólna a názereti Jézus? Mosolyogna? És amikor a szeretet fölé helyezik az élvezetet, hogy ő most leváltja a feleségét meg a férjét, micsoda családok vannak. A magyar családok fele szétment család. Mit érez az a gyerek? Én nem lennék itt, ha apám és anyám elment, egymást elhagyták volna. Engem akarnak ketté szedni. De testvérek, nagyon vigyázzunk, mert amit az előbb említettem, a házasság előtti szabados élet, abban már nagyon sok katolikus úszik. És ugyanazt megtette, amit ez a kanadai házaspár profétai módon tett meg. Az a profétai mód, hogy elénk vetítette, hogy ez a vége. Tehát nem csak abba dönt az ember, hogy a nemiségével mit csinál, mert ahhoz neki joga van, az Isten ne szóljon bele, holott az Isten találta ki, és ő adta, akkor másba se szóljon bele, abba, hogy férfi vagyok, vagy nő. És majd akkor 2 homoszexuális kivesz egy gyereket az intézetből,
És annak a gyereknek nem lesz joga férfivá lenni, vagy nővé. Vagy megrontják a te fiadat, vagy a lányodat. És te nem szólhatsz, mert tolerálni kell. Nincs tolerancia. Szeretet van, és az igazság keresése. Testvéreim, legalább egy kis iratba összeszedték, a Magyar Katolikus Család Egyesület adta ki. Egy német dolgozta ki, legalább összeszedett 20 olyan fogalmat, amivel tökéletesen ezt a relativizmust tanítják, hogy az Istentől átveszik a jogot, egy teljes autonóm szabadságban meghatározom az alapvető dolgokat, ilyen a másság. A másságot nem kell tisztelni, csak akkor, ha érték. De a fele barátot szeretni kell, akármilyen más. Tetszik tudni? Nagyon vigyázunk, szeretném ezt a kis füzetet mindenkinek odaadni. Ezt ma szülőknek, ezt órákat, napokat kell tanulmányozni. Testvérek, olyan mérgezésbe élünk, hogy egy tömény vérátömlesztés kell vasárnap. Egy gyónás, feloldozás, és olyan áldozás, hogy Krisztusom, a szívembe fogadlak. Amit Szent Péter mondott, hogy Krisztus szentül tiszteljétek a szívetekbe. Az, hogy újra rá legyen kötve az én szívem az isteni szívre. Tőlük tanuljunk szeretni. Hát most akkor az Úr Jézusnak egy parancsa van, vagy sok? Egy. Úgy szeressetek, ahogy én. És nincs érvényben a 10 parancsolat. Érvényben van. Csak a szeretetnek a parancsai. Ma különösen aktuális ez. Vegyük csak így végig, majd délután végig gondoljátok. Tiszteld apádat és anyádat. Aki szeret, az tiszteli őket. Nem lehet tiszteletlen lenni a szülőkkel, és mégis szeretni őket. Pedig ezt mutatja a mai szóhasználat is, a faterom, az őseim. Bemutatom az őseimet. Nincs meg az a megrendült tisztelet, hogy én tőlük vagyok. Ez az Isten imádásának egy emberi fajtája, amit még a pogány is tud, mert Afrikába és Kínába is, ahova mentek a misszionáriusunk, mindenütt az ősök tisztelete van, mert ő általuk ért hozzám el a Teremtőnek az élete, amit nekem adott. Aztán egy parancs van, csak szeressétek, ahogy én, mondja Krisztus. Tehát a szeretet nem öl. Szeretetből nem lehet kivégezni egy magzatot, hogy boldogabb legyen a másik 3 gyerek. Szeretetből nem követhetek el öngyilkosságot, amiben bevonok egy orvost, és az orvos is halálos bűnt követel, hogy engem kinyírt egy injekcióval. A szeretet nem öl. És filmeket készítenek arról, hogy szeretetből megölték, mert annyit szenvedett az a kis beteg gyerek. Hát egy kicsit nagyobb adag injekciót adtak be, és eltették. Nem. A szeretet nem öl. Ha öl, akkor nem szeretet. Mert ez egy kemény materializmus, nem hisznek az örök életbe. A szeretet nem tör házasságot. A szeretet nem paráználkodik. Akárhogy érzik, az nem szeretet. Az álszeretet. Az önmaguknak a szeretete. Nem vállalja fel minden estül és örökre a másikat. Mert Krisztus bebizonyította, hogy Isten úgy szeretett, hogy az ember fölvállalta akkor is, ha bűnös, akkor is, ha káromolja. Magára vette az ember bűneit. Az egész történelemben halálunkat magára vette az Isten. Halálosan kell szeretni. Örökre fölvállalni. Nem szeretet, a szeretet nem hazudik. Ne tessék ilyen mondani, szeretetből hazudtam, nem lehet. Lehet hallgatni, lehet később megmondani, de szeretet nem hazudik. Ha hazudok, nem szerettem. Ezért írja a 16. Benedek pápa az egyik enciklikának első szavait, veritas in caritate, igazság a szeretetben. Ami szeretetből hazudunk, az nem szeretet. Csak úgy érezzük. És a szeretet nem lop. Nem lopja meg a másikat. Szellemi és anyagi javait sem. Rettenetesen lopjuk a másik idejét. Ellopjuk a becsületét.
pletykával. A szeretet nem lop. És a szeretet ellene mond a bűnös kívánságoknak. Ezért tehát a 10 parancs egy lett. Ugyanaz az Isten adta Mózesnek a 10 szót, hogy ne tedd, ne tedd, ne tedd, amelyik majd a végső időkben nekünk Krisztusban kimondta, hogy azért nem szabad ezeket tenni, mert csak egyetlen szeretet és egyetlen élet és törvény van, az Isten belénk árad szeretete, és ez mind nem szeretet. Igen, testvéreim, higgyétek el, lehet, hogy indokolt a vélemény, hogy csak időkérdéses az emberek tódulni fognak a keresztény egyházakba. Ez a család, ez a kanadai család nem tett mást, mint tettekre váltotta a mai szekuláris, tehát Isten nélküli felfogás egyik tételét, nevezetesen azt, hogy a nemek különbözősége pusztán társadalmi képződmény. Nincsenek örök törvények, mert akkor az Istentől lenne, és Isten nincs. Ez azonban nem megy a végtelenségig. Ma, amikor felnőtt emberek komolyan képesek vitatkozni arról, hogy jogot kell adni a bölcsődéseknek, hogy maguk válasszák meg a nemüket, nem vagyunk messze a fordulóponttól, amikor bármely igazságkereső ember számára világossá válik, hogy ebben a tébolyult világban a katolikus egyház a józan ész utolsó bástyája. Az egyetlen intézmény, amely 2000 év óta örök igazságokat hirdet, nem modern és nem elavult, hanem örök igazságokat. Köztük azt is, hogy az ember nem maga dönti el, hogy fiú-e vagy lány. Hogy nincs képessége arra, hogy döntsön olyan alapvető dolgokról, amelyet az Isten szeretetből adott nekünk. Azzal kezdtem a predikációt, és megismétlem. Szeressétek egymást, mondja az Úr. Veszélyes kifejezés. Ne vegyük ki a kontextusból, a szöveg összefüggésből. Ő úgy mondta, úgy szeressétek egymást, ahogy én titeket. És azért megtapasztaltuk szüleink, nagyszüleink, tanáraink, azokban a jó emberekben, akik minket körülvettek, hogy egy kicsit úgy tudtak szeretni, mint Krisztus. Mint halálig. Boldogan, önmagukat megtagadva, túllépve, és hogy azoknak nagyon gazdag életük volt. Aki utánam akar jönni, azt is mondja Krisztus, tagadja meg önmagát, az önzését. És vegye fel a keresztjét, a hűség keresztjét, és kövessen engem. De aki engem követ, ott lesz, ahol én vagyok. Amen.